kísértett fotók, kísértett motívumok, szellemidézés, dinoszauruszok, geológiai ásatások, exkavációk, ufonautika, ufológia, ősi idegenek, illetve egyéb olyan motívumok, posztapokaliptikus motívumok, és főként a csont. Itt vagyunk éppen a Trafo galériában. 2024-et írunk, ami azt is jelenti, hogy immáron 10 éve működik a Technologie und das Unheimliche nevű kultúraelméleti fanzin és művészeti kollektíva, amit mellettem álló Nemezé Márióval, illetve Fridvalszky Márkkal hárman alapítottunk 2014-ben Berlinben, amikor Márióval ketten ösztöndíjjal kint voltunk, és Márk is éppen kiköltözött a városba, úgyhogy alapvetően a németes jellege, a német kultúrának ez a fajta kreatív, ironikus viszonyulása, ez alapvetően meghatározza, meg leginkább Berlinnek a szelleme, a kiállítás hangulatát is, meg úgy egyáltalán a T+U-nak a működését. A kiállítás ezen belül elsősorban egy, ha tetszik, élő emléket kíván állítani, de nem a múltnak, hanem az eljövendőnek, mert hogy mindig is egy ilyen futurisztikus, jövőorientált dimenzióban alakultak a projektjeink. Szóval szerettük volna a jövőnek emléket állítva megmutatni azt, hogy milyen kollaboratív működésmód jellemzi az eddigi projektjeinket. Említetted, Zsolt, hogy a kollektíva az Berlinben alakult, ezt örökíti meg a német címadás, tehát ezért Technologie und das Unheimliche. Ugye az Unheimliche szó az a freudi kísértetiesre utal, és ez az egész úgy magyarázható, vagy úgy fordítható le, hogy a projektjeink, a fanzinok, a kiállítások, meg egyéb projektek középpontjában mindig is a technológiának a kísérteties effektusai, az emberi állapot és a technológiai közti konfliktus állt. És mi ezeket a jelenségeket követtük nyomon, nyomoztuk le a fanzinnal, a kiállításokkal és egyéb eszközökkel. A jelen kiállításnak is ez áll a középpontjába, tehát ebből az alapállásból indultunk el, kiegészítve a vendégművészekkel, akikkel szoros kapcsolatot ápolunk. A kiállítás címe a Geisterknochen, ezzel is őrizzük, ugye ez is egy német kifejezés, szellemcsontként lehetne fordítani, ez egy neologizmus, tehát ez egy alkotott kifejezés, egy alkotott szó, ami Hegelnek a filozófiájára utal, és egy olyan víziót próbál, vagy olyan kérdést vet föl, hogy vajon milyen viszonyban áll, hogyan testiesedik a múlt és a jövő, egyáltalán az emberi létezés, mint olyan, az mennyiben tekinthető kortárs kondíciók között, szelleminek, virtuálisnak, mennyiben őrizzük a múltnak és a jövőnek egyszerre az emléknyomait vagy az örökségét. És ezt próbáljuk a kiállítással kikutatni, ezért van ennek az egésznek egy kvázi archeológiai, geológiai fókusza, az egész kiállítást magát lehet egy ásatásnak tekinteni, ahol mi a múltnak és a jövőnek a kísérteteit próbáljuk kiásni a földből, megidézni őket egy kortárs művészeti szeánsz, illetve archeológiai rítus keretében. Talán még annyival egészíteném ki, hogy ez a fajta archeológiai ásatás ugyanakkor, és ezért kapcsolódik ehhez a szellemproblematikához, vagy hantológikus jelleghez, hogy nem egyszerűen egy ilyen száraz, racionális, megismerés központú feltárás ez, amit ez a fajta kulturális exkaváció a mi értelmezésünkben jelent, hanem tulajdonképpen a konceptualitásnak az érzékiesítése, vagy érzékivé tétele a matérián keresztül. Tehát, hogy így fordítjuk meg azt a fajta hegeli gondolkodást, ami a szellemét is éppen olyan önálló létezőnek, éppen olyan valóságosnak tételezi, mint mondjuk a csontot, vagy akármilyen más materiális létezőt. Itt a konceptualizmusnak, a konceptuális művészetnek is egy nagyon fontos
tétszerűsége bontakozik ki, amennyiben mi elsősorban nem a tiszta idealitását próbáljuk a konceptuális művészetnek, hanem azt a folyamatosan újra materializálódását, ami a fanzinekben is megvan, ezt hívjuk mi ilyen posztdigitális esztétikának. Szorosan kapcsolódik ez az egész gondolkodásmód ugye a jelenkori digitális állapotokhoz, a digitális mindennapokhoz, hiszen azok a tartalmak, motívumok, információk, amikkel dolgozunk, azok az idézetek, a kiállításon belül is és a fanzinban is, ezeknek a nagy része az internetről származik, tehát állandó munkaeszközünk ebben az ásatásban az internet, mint olyan, a digitális technológia. Mondhatjuk azt is, hogy a internetnek a digitális tudattalanját próbáljuk feltárni, kiásni, archeológiailag megvizsgálni, kinyomozni. Ez persze minket is meglep az eredmény. Tehát nem mindig tudjuk előre, hogy mi fog abból a tudattalamból előkúszni. Éppen ez az egésznek, ez adja a kiszámíthatatlan és gyakran kísérteties vonását. Kísértetidézés, illetve a érzékiesítésnek a keretében gondolkodunk a művészettörténetről is, tehát a hagyományról ilyen értelemben, amiket mi használunk, illetve amely hagyományok minket is megszállnak gyakorlatilag fantomokként. És ez a jelen kiállításnak az anyagában többféle módon jelenik meg, ez a hagyománnyal való ilyen hantológikus kísérteties viszony. Például ugye itt a neo-avantgárddal való kapcsolódás, a neo-avantgárddal való kapcsolat releváns, ezért is szerepeltetjük a kiállításon Erdély Miklósnak egy ritkán látott művét, ami gyakorlatilag ugyanígy a magyar neo-avantgárdnak egyfajta kísértetidézése vagy szellemidézése. Mi erre így tekintünk, ez egy ilyen szeánsznak az eszköze vagy a médiuma, amin keresztül meghívjuk Erdély Miklós szellemét vendégségbe. És hasonlóképpen a csehszlovák neo-avantgárdnak a kiemelkedő alkotója, a Koller nevű képzőművész, ő is itt Erdély Miklóshoz hasonlóan betársul ebbe a szellemidéző munkába. Itt fotóanyagokat állítottunk ki tőle. Az élők és a holtak, a múlt, jelen és a jövő folyamatosan átjárnak egymásba, egy folyamatos kontinuitást alkotnak, és akkor ennek a keretében mindez generációsan is megképződik, és ez a fajta párbeszéd jelleg, vagy Marknak egyik kedvenc jazz metaforáját ide kölcsönözve, a közös jammelés tulajdonképpen szintén egy jól működhető metafora, amikor olykor vannak diszonánsabb szólamok, olykor vannak túlságosan is belesimuló dolgok, de az egésznek van egy élő, eleven, pulzáló jellege, ez lenne itt tulajdonképpen ez a fajta szellemcsont jammelés, és ennek keretében tulajdonképpen Komorowski Tamás az egyik ilyen kulcsfontosságú figurája. A kiállítás központi térbeli installatív megoldását, ezeket az archeológiai dobozokat, vagy archeológiai, mondjuk így múzeumi, raktári szituációt, mint ilyen állványzatot, és tulajdonképpen a Tamásnak az Anticipált Célképzetek című 2010-es Szentendrei Vajta Lajos stúdióban bemutatott kiállításának a remake-je vagy reenactmentje inspirálta, és akkor e köré rendeztük tulajdonképpen ilyen szemantikai hálózatosodás keretében az egyéb műveket. Így került a kiállítás központi installációjába, gesteljébe vagy állványzatába Borsos Lőrinc szerzőpáros Kapitalizmus 2 című szobra, ami szintén egy ilyen dobozba került bele, illetve egy új munkájuk, a Vampire Skate Building, aminek a lényege az, hogy a művészek 2024 tavaszában New Yorkban töltöttek egy rezidencia programot, és ennek keretében különböző akciókat, intervenciókat csináltak a városban. Az egyik ilyen volt a 47. utca, az elhíresült Gyémánt utcában egy ilyen ásatási éjszakai akció, aminek a keretében a híres Gyémánt negyednek az utcai járdaszegélyek között lévő apró kis nissekben található szemétből
szó szerint kimosták azt az aranyat, platinát és ezüstöt, ami mint egy felgyülemlet abban a 100 évben, ahogyan ez a gyémánt negyed tulajdonképpen folyamatosan ilyen geológiai rétegeket hozott létre a város szövetében, és ennek a feltárása szimbolikusan egy ilyen taktikai dobozba rendezett telefonra egy ilyen csíkban kihúzva idézi meg ezt a fajta nokturnális archeológiát vagy ásatást. Ugyanígy került egyébként a kiállításnak a kontextusába Hinek Áltnak a cseh konceptuális vagy posztkonceptuális fotográfia egyik fontos figurájának a kritikai infrastruktúrákat feltáró műve, ami alapvetően a szituacionisták által hangoztatott az utcakövek alatt a strand bombót fordítja ki, és föltárja az utcának, a városnak azokat a tudattalan mély rétegeit, ami valójában nem a strandot, nem az utópiát, hanem egy ilyen kritikai infrastruktúrát sejtett. Szóval hasonló exkavációval, archeológiával dolgozik metaforikus értelemben ez a mű is, de hasonló archeológiát, csak mondjuk egy személyesebb, a saját mondjuk így az alkotói psziché önvizsgálatát tematizáló új képsorozatával jelentkezett Trapp Dominika is a kiállítás során, de épp így említhetnénk mondjuk a mellettünk álló Márknak, Fridvalszky Márknak a munkáit. Igen, nekem a kiállításban egy pár korábbi munkát, mozdítható objektet válogattam be, amiket 2017-18 környékén csináltam, amikor volt egy ilyen mélyebb paleontológiai érdeklődésem, ami egy ilyen gyerekkorra vezethető igazából vissza. Ezért azért sokban rácsatlakozik az Gyenek Burián a munkásságára, aki egy háború utáni paleófestő volt, és tehát egy több esetben, több munkán keresztül az ő képeiből vannak különböző részletek kivágva, és akkor ezek jelennek meg vagy táblaképen, vagy pedig különböző objekteken. A kiadványban lényegében feltűnnek azok a munkák is, amik azon a kiállításon láthatóak, illetve hát azokból részek vagy egyes darabok, tehát a kiállításon ott több darab is feltűnik, ami a füzetben nyilván redukálva, ugyanakkor nagyon fontos a füzeteknél, hogy tehát attól függetlenül, hogy milyen, a gemelések alatt milyen anyagok jönnek össze, hogy ezek aztán milyen dramaturgiai elrendezésben vannak, tehát annak megvan egy ilyen sajátos ritmusa, ahogy ezeket lehet olvasni és összerakni a különböző részeket a másik részekkel, tehát ezt a füzetet nem csak lineárisan, hanem igazából oda-vissza, előre-hátra is lehet olvasni. Tehát a kiállítás és a fanzinnak a terét közös témák, közös motívumok járják át, egyfajta ilyen szellemrajzás keretében. Ezek a témák, vagy ezek a motívumok illeszkednek ehhez a paleontológiai, paleofókuszhoz, illetve ennek az egésznek a kísérteties vetületéhez, tehát kísértett fotók, kísértett motívumok, szellemidézés, dinoszauruszok, geológiai ásatások, exkavációk, ufonautika, ufológia, ősi idegenek, illetve egyéb olyan motívumok, posztapokaliptikus motívumok, és főként a csont. A csont mindenhol középpontban van, tehát megpróbáltuk a csontot a lehető legtöbb kontextusba megforgatni, a múlt csontjaiból a jövőt építjük.